Hello, sziasztok! Én Hegedűs László vagyok, országos bajnok triál versenyző, és ebben a videóban tisztába tesszük az alapokat. Most megtudhatod, hogy pontosan mi is az a triál. A triálozás a kerékpársport egyik leglátványosabb, de talán legnehezebb szakága. Kezdjük a legelején. 1980 környékén Spanyolországban a motortriálosok szerettek volna valamit kitalálni a gyerekeknek. Egy olyan sportágat szerettek volna, amivel a gyerekek fejleszthetik az egyensúlyérzéküket és a koordinációs rendszerüket, mielőtt elkezdenek motortriálozni. Képzeljétek el, kitalálták, hogy megépítenek egy egészen különleges bringát, ami nagyon hasonlít a BMX-re. Miután a gyerekek megkapták ezt a különleges sporteszközt, és elkezdtek vele edzeni, annyira megszerették, hogy már nem is akartak utána motortriálozni. Úgy voltak vele, hogy inkább felépítik ezt a sportágat, ami manapság a bike triálra, azaz kerékpártriálra hallgat. Miután kijöttek az első triálbringák, néhány évre rá, 80-as évek közepén megrendezték az első triálversenyt is Spanyolországban, aminek hatalmas sikere volt. Ezt követően becsatlakoztak a franciák, az angolok, a németek, és gyakorlatilag a kerékpártriál elterjedt világszerte. Beszéljünk egy picit ezekről a triálbringákról. Biztosan kíváncsi vagy te is, hogy miben különböznek egy normál kerékpárhoz képest. A triálbringákon jelentősen vastagabb, ballonosabb hátsó kerék van, mint mondjuk egy normális kerékpáron. Ez azért kell, mert triálban a legtöbb ugrást hátsó kerékről indítjuk, valamint hátsó kerékre érkezünk le, egy-egy nagyobb leugrást követően, ezért nagyon fontos az, hogy annak a hátsó keréknek kellőképpen erősnek kell lennie ahhoz, hogy megtartson téged is, valamint kibírja azt a hatalmas terhelést, ami írja a leugrások után. A legszembetűnőbb különbség, hogy a triálbringákon nincsen nyereg. Azért nem használunk nyerget, mert amikor egy-egy nagyobb ugrást hajtunk végre, akkor nagyon fontos az, hogy meglegyen a mozgástartományunk. Ha nyereg lenne, akkor jelentősen kisebbeket tudnánk ugrani, méghozzá azért, mert ugye a nyeregben mindig beleütközne a feneked vagy a combod, és ezért jóval kisebb mozgástartományban tudnám mozogni a kerékpárodon. A triálbringák többségén szélesebb kormány található, mint egy normál kerékpáron. Azért használunk szélesebb kormányt, mert ezáltal sokkal könnyebben meg tudjuk tartani az egyensúlyunkat, amikor hátson állunk, vagy első kerékre ugrálunk, vagy éppen amikor átgurulunk egy 3 méter hosszú, vékony gerendán. A triálbringákat általában laposabb kerékkel használjuk. Ezt nem úgy képzeljétek el, hogy egy bár alatt vannak ezek a kerekek, hanem arra gondoljatok, hogy körülbelül másfél báron használjuk őket, mert amikor elrugaszkodunk, akkor nyilvánvalóan a testünkön kívül még kell egy bizonyos rugalmasság, amit majd a gumi, valamint a ballonos kerék fog neked megadni. A triálbringákon nincsen váltó. Egyetlen egy áttétet használunk, hiszen ezeket a kerékpárokat nem arra találták ki, hogy 20-30 km-t tekerjünk velük, hanem arra, hogy a lehető legkisebb távolságból a lehető legmagasabbakat tudjuk ugrani. A triálbringákon hidraulikus abroncsfékeket használunk. Hátul minden esetben a Magura HS33-as a legjobb választás, mert ez a legerősebb fék, és gyakorlatilag flexelt felnivel verhetetlen. Elől viszont vannak, akik tárcsaféket használnak, és vannak, akik Magura HS33-as féket. Tárcsát általában a 20-szoros triálkerékpárokon láthatsz. De ha már itt járunk, röviden bemutatom neked, hogy milyen típusú triálkerékpárok vannak. Vannak 20-szoros triálkerékpárok, amiknek a kerékmérete akkora, mint a BMX-é.
Vannak a 26-szoros triál kerékpárok. Ezek olyan kerékméretű bringák, mint amilyennel valószínűleg te is az iskolába jársz, és amilyen a legtöbb embernek van. És vannak a 24-szoros triál bringák. Ha ismerős neked Fábio Wibmer vagy Danny McEskill neve, akkor ez az a triál kerékpár méret, amit ők is használnak. A 24-szoros kerékméret viszont a street triál sportágban terjedt el a legjobban. A triálozás nem csak egy kedvelt szabadidősport vagy egy hobbi lehet, hanem egy nagyon izgalmas versenysport is. Ez az, amiben én is tevékenykedem. A triál versenysport definíciója. Egy olyan egyéni technikai sportág, amiben egy speciális kerékpárral kell teljesítened különböző szekciókat, a lehető legkevesebb hülyeponttal. Na most ezt tegyük tisztába. Összefoglalóan és egyszerűen szeretnék most neked beszélni a triál versenysportágról. A triálozás egy egyéni technikai sport. Egyéni, mert nem csapatban versenyzel, hanem csak te állsz a bringán, és technikai, hiszen egy nagyon komoly sporteszközt használsz arra, hogy te legyél a legjobb. A triál versenyek alkalmával a szervezők különböző pályákat, szekciókat építenek neked, amiket úgy kell teljesítened, hogy lehetőleg minél kevesebb hülyepontot szerez rajtuk. Vannak sziklás pályák, farönkös pályák, betonhengeres pályák, vannak pályák raklapokból, gumiabroncsokból és még számtalan különböző akadályokból, amik megmutatják neked azt, hogy mennyi lehetőség rejtőzik a triál sportágban. A versenyeken hibapontnak számít, ha az akadályhoz ér a lábad, vagy hogyha a keréken kívül az akadállyal érintkezik bármelyik más bring alkatrészed. A triál versenyeken nem csak a profi versenyzők indulhatnak. Ha most kezdted a sportágat, akkor tök jó, mert el tudsz indulni kadett kategóriában, ahol csak az alapdolgokat kell megtanulnod megcsinálni. Ha már megtanultad az alapokat, akkor a kezdő kategóriát válaszd. Ha a kezdő kategória után keresgélnél, akkor ott van a senior kategória, vagy mondjuk elindulhatsz juniorban is. És majd 7-8 év gyakorlás után téged is várunk sok szeretettel a profi mezőnyben. Elmesélem nektek a találkozásomat a triál sportággal. 2003-ban, amikor kimentem BMX-ezni Cegléden, láttam egy srácot, aki elképesztően jól tudott egykerekezni, hátsó és első keréken ugrált, valamint felugrott egy 30-40 cm-es patkára. Nekem annyira hihetetlen volt a látvány, mert korábban még nem láttam olyan embert, aki hasonlókat meg tudott volna csinálni, hogy oda mentem hozzá és megkérdeztem, hogy mi az, amit csinál, hogy ez milyen sportág. És akkor mondta, hogy ezt triál sportágnak hívják. Na hát én akkor azonnal hazamentem, lecseréltem a BMX-et édesapám 26-os kerékpárjára, azért, mert ugye az sokkal jobban hasonlított arra a bringára, amivel ez a srác is tolta. Akkoriban még nem volt korlátlan internet használat. Képzeljétek el, hogy 2003 környékén én egy héten 2-3 alkalommal tudtam 10 percet netezni, akkor sem Google-ön, és igazából nem is tudtam, hogy hol kell keresni, gyakorlatilag teljesen sötét voltam az internethez. Viszont rengeteg újságos volt abban az időszakban, ezért kerestem olyan magazinokat, olyan újságokat, amiben szerepelt a triál, és az összeset megvettem, amiben találtam triálos cikket, és ez volt az én nagy motivációs forrásom. Később pedig rátaláltam az egyetlen magyar triálos oldalra, ahová töltöttek fel különböző videókat, és akkor kinyílt a világ, hogy a triálozással mennyire különleges dolgokat lehet csinálni. Voltak olyan felvételek, amiket szerintem vagy 100-szor megnéztem, és mindig lassítottam ki a videókat, hogy a bizonyos technikákat hogyan kell megtanulni. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a rövid videót. Ha bármi kérdésed van a triálozással kapcsolatban, akkor írd meg nekem kommentben, és a következő videóban találkozunk. Hello!